Ott van, megvan. Nem akarom megszákolni, mert nem hoztam a nagy szákot magammal most, és nem akarom, hogy törődjön a hal. Jaj, de szép, hosszú csuka. Gyönyörű. Már leakadt egy szép csukám, és akkor föltettem a Kuszamónak a professzor kanalát. Végre most már magyar forgalomban is kapható a híres, legendás Kuszamó kanál. Nekem nagy kedvencem, régről még van egy jó pár darab a dobozomba, de hál' Istennek az angryfish.hu most elérhetőek lettek. Itt van egy ezüst hátú és egy ilyen szép zöldes oldalú. Ez egy közel 70 centis csuka. Izgalmas volt nagyon a csuka, mert amikor megakasztottam, így oldalról emelkedett föl lassan. Nagyon jól nézett ki. És előtte, amit mondtam is, hogy ott azon a környéken már elment egy csukám. Ez nem biztos, hogy ugyanaz a csuka volt. Azt egy turbó lóival akasztottam meg, egy kis koppanás volt, viszont abban nagyon beleállt a bot, és ráadásul ez a 10-40 grammos versus bot, amivel most horgászok, az pedig a 15-56 grammos perfect jig volt a Crazy Fish-től, és az rettenetesen jól beleállt az a hal a botba, de sajnos meglépett idő előtt. És ilyenkor érdemes megjegyezni ezeket a helyeket, ahol leakad a hal, mert hogyha egy pár óra múlva visszamegyek, akkor még meg lehet fogni azokat a halakat, és tudjuk legalább a helyszínt, vagy legalábbis a spotot, a környéket, hogy hol történt. Az ott le fog ülni, nem fog onnan elmenni, és az megfogható még. Támad föl a viharos szél, északi a szél, elég hűvös. A kanalazás az egy elég érdekes horgász. Most itt amúgy van növény is elég sok, úgyhogy
rendszeresen akadok. Most, hogy válik föl már ebbe az átmeneti időszakba, 15-16 fokos lehet a víz. Válik föl a növény, jobban bele tudok akadni, jobban fölveszi a kanál, pláne így, hogy 2 horog van rajta. Ugye a kuszamónak van egy horog hátul, egy jó erős vastag horgot kapott, és az orrára is tettek egy kisebb horgot. Ha netalántán az orrát vagy ott a fej részét ütné meg a csuka, akkor az is akadjon, az egy vékonyabb húsú, kisebb méretű horog. Tehát itt ilyen kisebb vízen, ilyen növényes helyen szeretem ezt a rángatós technikát alkalmazni. Ki tudom rántani a növényből, és ezzel egyúttal le is szakad a horogról. Mélyebb vízen szoktam alkalmazni a lassú bevontatást, néha vissza-vissza ejtegetéssel, és hát ott is általában a vissza-vissza ejtegetést szokta megütni a csuka. Itt viszont amikor a kisvizen horgászok és ilyen pöccögetősen vagy ilyen dzserkelősen tekerem, akkor viszont rendszerint ezt a dzserkelős, bele-bele húzós technikát szokta leütni. Itt is azért mindig hagyok neki visszahullót, mert van mikor jön utána és csak a visszahullóra nyúl oda. Nagyon jók ezek a kuszamókanalak, régóta használom őket, nagyon stabilak, egyenletesen lehet húzni a vízben, és nem pörög túl, ez nagyon fontos a kanálnál, csak szépen libbenő mozgásokat végez, és mikor ültetem vissza, na akkor végzi a legnagyobb munkát, ugyanis egy nagyon-nagyon intenzív, visszahulló fázisa van, és ezt rettenetesen szereti a csuka. A napokban már elég szépen tudtam vele fogni, ahogy megérkezett a kanál a webshopba, rögtön befogtam egy párat az új színekből, amilyenek nekem még nem voltak. Ez is például, ami most fönt van, ez is egy ugyanilyen szín, ez amivel fogtam a csukát. Ez nagyon tetszik, ez a színkombináció. Napos és borús időre is egyaránt működhet, meg működik is, mint ahogy az előbbi képek mutatták. Tök jó, mert amúgy pöttyög a kis hal. Az azt jelenti, hogy mozognak a halak. Aktívabbak. Bedobok a 2 töklevél közé és fogok egy csukát. Hát nem ette meg. Pedig ott van. Nem, nincs ott, tudod miért? Mert ezt a csalit megenni. Az érdekes volt ott. Mielőtt leakadtam, ott volt egy ilyen megtolásos érzésem. Jó sok növény van. A kisvíz miatt fölfele kellett tartani a botot, máskülönben leér az aljára, és még azzal játszok, hogy direkt a nagy botra tettem fel a 1556-os Perfect Jigre. Ez 2,40 hosszú, a zsinór pedig, és itt jön a lényeg, ez PE 2-es zsinór. Nem indokolt a bothoz se, a pályához se, meg a halakhoz se, de viszont a csalinak a süllyedését tudom ezzel korlátozni, ne süllyedjen annyira be. És nem is tud annyira, hál' Istennek. Egy vékonyabb zsinór jobban bevágná a vizet és hamarabb be tudna süllyedni, ezzel viszont tudok vele egy kicsit játszani, ugye pont annyit, hogy ha szerencsém van, akkor a csuka meg is eszi. Ebbe is ilyen minimálisakat bele szoktam pöcögtetni. Azt vettem észre, hogy ezt a csalit ezt nagyon sokszor akkor üti le a csuka, amikor belepöccintek. Vagy éppen hagyom visszahullani, amit most itt nem tudok megtenni, mert kicsi a víz. Méter fölött vagyunk éppen. Nagyon... Ó, aha, most meg is van. Volt egy kis koppintásom. Nem lesz nagy csuka, de
A bot az szenzációsan dolgozik. A szárazon is nagyon tetszett. És jól be is vette. Aha. Na gyere ide. Ezt meg akart tenni. Ó, de jó, ki is jött. Szép kis csuka. Nagyon klassz. Ezt a vízbe csapkodást látjátok többször, hogy csinálom. Ezt azért csinálom, mert annyira rá tud telepedni ez a kis vékony fonálszerű algás hínár, hogy kézzel pepecselnék, szedhetném le róla percekig, de hogyha így belecsapom a vízbe, amúgy a halat nem zavarja, belecsapom a vízbe, akkor rögtön leválik róla, és tudok dobni azonnal, nem kell vele killódni. Épp azt szerettem volna mondani a csukafogásnál, azt a technikát akartam bemutatni, ahogy fogtam is a csukát, hogy ez a belehúzom, lassan visszaengedem, belehúzom, lassan visszaengedem. Csak ez jobban fölszedi a növény kis vízben, viszont sügeret, balint, csukát nagyon jól tudja adni. Ugye amikor engedem vissza a botot, akkor egy süllyedő fázisban van a csali, és az történik, hogy belehúzok, akkor rezeg, majd lassan engedem vissza. Gondoltam egyet, és rátettem egy chatterbaitet. Ez, ha jól látom, az Evergreennek az egyik chatterbait-je. Ezek is most nálam ilyen tesztfázisban vannak. Szeretek sok mindent letesztelni, mielőtt beteszem a webshopba. Nyilván mindent nem tudok, de ez már a megérkezés után nagyon elnyerte a tetszésemet. Úgyhogy föltettem egy ilyen csalit, és az első pár dobásra le is ütötte. Érdekessége a csukának, hogy végig kis kopogtató kapások voltak, és itt az utolsó pár méteren így jó nagyokat így belehúzgáltam, és akkor rögtön ledurrantotta. Jól is akadt neki, mehet is vissza. Megvan. Jó csuka. Egy fokkal jobb csuka. Hát, vagy eltévesztem. Hasonszor, mint a többi. De jobb acska. Jó levertem a kanalat, és csak ilyen. Na, mindjárt ugrik. Ha megszákolnám, most robbanna fel a víz. Ezt látom. Ez a 1040-es versus bot, amivel most horgászom. Ez igazi jó csukás nagyhalas bot. Nagyon jó az akciója. Parabolisztikusan dolgozik. Míg a Perfect Jig az inkább egy gerincesebb, de az is nagyon jó parabolája van, viszont ez egy gerincesebb bot. Ez az. Sikeres volt a műtét, túlélte a páciens. Úgyhogy
Egy szép, hosszú, közel 80 centis csuka személyében. Jó markáns, határozott kapással jelentkezett. Nem nagy csuka, de legalább kis csuka. Most egy jó ideig nem volt kapás. Eléggé elkezdett fújni a szél. Be is sötétedett. Úgyhogy visszatettem rá ezt a zöld színű kuszamót. És egy ilyen jó képű csuka leverte. Elég izgálga. Na, gyere már! A pofátlanságnak is van határa, és ez az. Azért az durva, nem? Hogy majdnem akkora a csali, mint a sügér, és hogy bevette az egészet. Nézd meg, és ki se tudom szedni. Na, készen van. Kis aranyoska. Sziasztok! Mai napra egy csukás videót terveztem, és hát többé-kevésbé össze is jött, szép csukákat sikerült fognom. Az igazi nagyok elkerültek, de még van egy pár óra a napból, úgyhogy hát, hogyha még bízom benne, hogy egy-két csukát el tudok csípni. A nap apropója az volna, hogy most megérkeztek a Kusamo kanalak, ezek híres, legendás kanalak. Ezek közel 60 éve piacon lévő termékek. Nekem is van egy néhány darab a dobozomban. Nagyon szeretem őket, már szét vannak rendesen rágva. De most mivel jöttek ezek az újabb színek, ezekre nagyon kíváncsi voltam, hogy mit produkálnak. Beváltotta a hozzáfűzött reményeket, ugyanis szép csukákat sikerült velük fognom. És kiemelném, egyébként szerintem a nap legjobban működő kanala az ez a szín volt. Látható, hogy jó szét van rágva. Ez nagyon jó volt. Érdekes módon ott, ahol más csalit megütött a csuka és visszadobtam rá, ezt rögtön le tudta szedni torokra. A másik nagy kedvencem, de szerintem sokan tudjátok, a Monkey Lures-nak a Turbo Louis-ja. Ez a 10 g-os változat. Ehhez használtam a Perfect Jig-nek a 15-54 g-os botját, 240 cm hozban. De azért volt nagyon fontos, és PL2-es zsinór, ezt még kiemelném, ez azért volt nagyon fontos, mert fölfele tartott bottal kellett pecázni, mivel a 10 g de ebbe az 1 méter körüli vízbe elég soknak bizonyult, viszont ennek a 10 g-os csalinak van olyan rezgése és olyan mozgása, amit nagyon szeretnek a halak, és nekem ez az egyik kedvenc méretem, ez a 10 g. Nyilván, ahogy majd hűl a víz, meg megyünk előre az időbe, és jobban összevergődnek a halak, akkor a nagyobb méretekkel az élőtiszán majd nagyon jó lesz balinozni, illetve csukázni, de most itt bent nekem ez a méret működött a legjobban. A 7 g-ossal igazából sügereket tudtam egy párat fogni, de nem is dobtam olyan nagyon sokat. Egy másik csalival is sikerült halat fognom, ez egy chatterbait volt. Ez egy teljesen új termék, az Evergreennek az egyik Baby Jack névre hallgató chatterbaitje, ami már rögtön feltűnik, hogy egy hatalmas horog van rajta, jó nagy öblös horog. Ezt igazából fekete sügérre találták ki, de csukára ezért lesz nagyon klassz, és tök jól fogja tartani a csukát, mivel jó nagy íves horga van, és nagyon hegyes. Erre egyébként egy ilyen men's twister fűztem, de bármit rá lehetne tenni. Én most hirtelenjével ezt találtam meg a dobozomban, ezt tettem rá. De ez még ilyen nálam tesztfázisban van, igaz, hogy a webshopban elérhető, amúgy működik, mert fogtam bele halat, és még biztos, hogy nagyon sokat is fogok majd bele. Napokban elég szép halakat tudtam fogni a Spinbednek a 12 g-os Jigmasterével.
Ennek a horgát lecseréltem egy nagyobb horogra, mivel ezt a nagy bottal loptam, és féltem, hogy a vékonyabb húsú horog nehogy kiakadjon, úgyhogy lecseréltem egy ilyen nagyobb Ovner horogra. De ez nagyon klassz volt, jól működött. És hát ilyen prototípusok ezek is, még nálam. Most horgáztam velük először, ez a Monkey Lure-nak ezek az új fejlesztésű csaliai. A németek már rengeteg süllőt, illetve csukát fogtak ezekkel a termékekkel, illetve ezzel a wobblerrel fogtak hatalmas balinokat Németországban. Elképesztően jól működik. Itthon még én igaz, ma horgáztam vele először, nem fogtam vele halat, de nem is tudtam volna ma halat fogni ebbe a vízben, ahol most horgáztam, mivel nagyon kicsi, sekély vízben horgáztam, és egy nagyon növényes vízben horgáztam, éppen ezért működtek valószínűleg a kanalak, jobban be tudtam neki süllyeszteni. De egy nagyon durva mozgás van amúgy a csalinak, mert nagy kilengéseket végez, és amikor megállítom, egy olyan mozgása van a megállítás követően pár másodpercig, amit nagyon kevés wobblernél láttam. A megállítás pillanatában, ahogy megállítom, bebillen jobbra-balra a test, majd megáll. És egy slow floating csaliról van szó, ami azt jelenti, hogy nagyon lassan emelkedik fölfele, és ez nagyon eredményes csukacsali lesz, csak egy kicsit még várni kell az idővel, hogy hűljön a víz is. Igazából most már egy ilyen 15-16 fokra visszahűlt a Tisza-tónak a víz hőmérséklete, úgyhogy most már nagyon jó csukára, de még a növény nem ült annyira össze, már elkezdett igaz összeülni, de még nem olyan igazi. Tehát én még úgy gondolom, hogy a csukáknak a nagy része, a zöme, az még bent van a növényzet alatt, mert még mindenhol nagy hínárfoltok találhatóak, amelyik már táplálkozik természetesen kiállt, meg kijött belőle, azokból tudtam ma csípni. A másik, szerintem nagyon klassz kis csali lesz a Monkey Lure-nak a Purglider nevezetű csalia. Ez egy 14 centis csali, ez is egy slow floating, 3 részből áll, egy élethű halmozgása van a vízben, és amit kiemelnék, nagyon kevés csalinál láttam, a csalinak a jellegzetessége, hogy az összes forgókapocs, ami rajta van, az egy csapágyazott forgó, és így körbe-körbe tud forogni, ami azért nagyon jó, mert hogyha a csukát akasztok, meg fárasztok, ugye a csuka az ilyen akrobatikus mozdulatokra is képes, illetve maga köré tudja tekerni a zsinort. Na most itt nem fog tudni megtörténni az, hogy becsavarja a zsinort, ugyanis ez körbe-körbe forog, és nem csak ott, hanem a forgok is körbe-körbe forognak, mivel egy csapágyazott forgó van beépítve a testbe, és ki tudja jól mozogni majd a csukának a hirtelen mozgásait. A másik bot, amivel kanalaztam, az egy Crazy Fish versus bot, ez egy 10-40 grammos dobósúlyban, egy nagyon kellemes fogású botról van szó. Rövid a nyílhossza, lehetővé teszi, hogy finom kis mozdulatokat is végezzek, nem akad bele a felkaromba, nekem ez nagyon kényelmes volt. Az akciója pedig egy ilyen nagyon parabolisztikus, igaz kemény botról van szó, de egy parabolisztikus botról van szó, ami azt jelenti, hogy az egész bot karikában szépen ível, szépen begörbül, és például a csukafárasztásnál ennek nagyon nagy szerepe van, mivel a csuka nálam legalábbis kicsikét specifikusabb hal, olyan téren, hogy nekem nem mindegy, hogy mivel fárasztom, mert le tud akadni. Sajnos. És hogyha egy nagyon kemény bottal fárasztom, akkor arról lepattan, de hogyha egy ilyen parabolisztikus bottal tudom fárasztani a csukát, akkor azon meg tud maradni, és nem fog tudni leakadni. Ezt mi például a versenyzésnél vettük észre, hogy hogyha nagyon inaktívan táplálkozik a csuka, akkor sokszor sajnos leakad némelyik botról, és hozzá egy megfelelő botot kell választani. A másik bot, amivel horgáztam, a Perfect Jignek a 15-56 grammos botja. Ennek is az a jellegzetessége, hogy egy nagyon szép íves bot, viszont a két bot között már az a diffi, az a különbség, hogy ez inkább spicakciós, és innen a stucnitól visszafele, tehát ilyen középtájtól egy nagyon jó gerince van a botnak, és a két típus között ez a nagy különbség, hogy a Perfect Jig az egy spicakciósabb, de keményebb gerincű bot, míg a Versus az egy parabolisztikusabb, az egész bot szinte belehajlik a halba, és nagyon élvezetes amúgy mind a kettővel a fárasztás, úgyhogy még nagyon sokat fogom őket nyúzni, mert nagyon megtetszettek. Egy másik kiegészítő, amit a csukahorgászatnál nagyon fontosnak tartok, az a drótelőke. Én a Knotto Kinkinek használom a Titán drótelőkéjét, ez egy köthető drótelőke, ami nagyon fontos. Nagyon nem mindegy, én nagyon finnyás vagyok arra, hogy mi van rajta a főzsinóron, ugyanis ezek a plusz kapcsok, ezek a plusz forgók sokszor lebutítják, én legalábbis úgy gondolom lebutítják a felszerelést. Éppen ezért ez a köthető drótelőke
Ez abban nagyon klassz, hogy a főzsinórhoz FG csomóval hozzá tudom kötni, tehát ez már önmagában nagyon erős lesz, illetve a kapocshoz szintén egy sima klincs csomóval tudom párosítani, viszont itt arra figyelek mindig, hogy itt látható módon mindig ráhagyok egy 3-4 mm-t, amikor levágom a maradék végét a titán előkének, hogy ne tudjon már széthúzódni esetleg egy nagyobb halnál. Ez kicsikét látható is, hogy flexibilis, tehát jobban pörög, forog rajta, de ez egyáltalán nem probléma. Én úgy gondolom, sokszor ez inkább még előny is lehet. Ezt a drótelőkét én már közel 2 éve használom, és még soha nem volt vele problémám, és ki szeretném emelni azt, hogy tavasszal ezzel harcsázok, télen pedig ezzel sűlőzök, amikor nagy csalikat, ezeket a 15-20 centis csalikat kell dobni, nagy erős bottal, PL1,5, PL2-es zsinórral kell horgászni, akkor mindig ezt kötöm föl, ugyanis többször megesett, hogy nagy csukát fogtam, illetve a sűlőt amúgy egyáltalán nem zavarja, tehát azt hozzáteszem, hogy sűlőt nem érdekli, hogy most fluokarbon van fönt, vagy egy ilyen drótelőke, pláne egy ilyen vékony, ez egy 11,5 kg drótelőke, nagyon erős, fogtam vele 30-40 kg harcsákat, nem volt vele soha probléma, úgyhogy próbáljátok ki, használjátok, nagyon-nagyon hálás dolog lehet egyébként. Ami miatt kiemelném a drótelőke fogóságát például sűlőzésnél, hogyha egy PL2-es zsinórhoz kéne párosítani egy fluokarbont, akkor én legalább egy 40-eset tennék föl, viszont ez jóval vékonyabb attól, és hogyha egy folyóvízen horgászok, akkor az nem fog olyat zúgni, mint egy fluokarbon. A fluokarbonnak van egy jó nagy zúgása a vízben, minél nagyobb, minél vastagabb a fluokarbon, annál erősebb a zúgás, ennek viszont nagyon minimális a zúgás ahhoz képest. Talán a főzsinórnak, a fonott főzsinórnak nagyobb zúgása van, mint ennek a kis vékony előkének, úgyhogy emiatt is nagyon szeretem. Ha már a drótelőkéről van szó, akkor bemutatnám a másikat, amit használok, ez a Versus Voton van. Ez a Flexonitnak a szintén köthető drótelőkéje. Ez egy 7x7 szálas előke, tűri a csomót, egy nagyon erős előkéről van szó, ezt is már régóta használom. Hozzáteszem, hogy volt olyan verseny, amikor ezzel az előkével balinoztam végig, mert néha esetben csuka, és ezzel nyomtam végig a pecát. Na, ez már olyan, mint egy fonott zsinór. Tehát ez egy nagyon lágy, ez is egy 11,5 kg szakító szilárdsággal rendelkező zsinór. Jó? Ezt most csak kifejezetten csukára használom, de ettől van sokkal vékonyabb is, egészen 2-2,5 kg szakítóval. Azokat már sugárezésre használtam, hogyha esetleg esik be egy csuka közben, akkor ne harapja el. Megmutatom, hogy én hogy kötöm ezt a drótelőkét, mert számomra van egy nagyon jó bevált, kiforrott technikája. Apropó fogó, ha már kezem ügyébe esett, ez a Fricsinek a fogója, ez majd novembertől elérhető szintén. Ennek az angryfish.hu lett a magyar forgalmazója, és nagyon sokféle fogó fog érkezni, már úton van, hál' Istennek. Pontyosok használnak egy olyan kis kiegészítőt, ha jól tudom, és most a pontyosok ne nevessenek, rig-ring, vagy valami hasonló neve van ennek a kis gyűrűnek, vagy inkább ilyen ovális kis gyűrűnek. És ezt úgy szoktam csinálni, hogy rákötöm, találok rajta, ezt így rákötöm magára a drótelőkére, sima klincs csomó. Én úgy szoktam, hogy 4-szer átveszem, és utána húzom át ezen a kis lyukon, ami képződik, és akkor szépen finoman meghúzom. Ehhez kell még egy fogó, mert ezt általában úgy szoktam csinálni, hogy belakasztom ezt a kis gyűrűt magába a főzsinórba, vagy rákötöm már telibe. És fontos, hogy mind a két zsinórt egyszerre feszítve húzom meg, ami annyit fog eredményezni, hogy összehúzódik maga a kötés. Szintén úgy vágom le ezt a kis maradék véget, hogy rajta maradjon egy 3-4 mm. Jó, hogyha ez megvan, akkor utána fölkötök egy számomra tetszetős kapcsot,
kiválasztok gyorsan egyet. Csukánál szeretem a jó erős, masszív kapcsokat. És akkor szintén ugyanazzal a csomóval, ugyanazzal a technikával egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, majd úgy fűzöm át. Majd, hogy átűztem magán a kis hurkon, akkor szintén nagyon fontos, hogy ezt a maradék kis véget megfogom foggal, és összehúzom a csomót. Szintén összehúzódott, és ez azért volt nagyon fontos, ezt kiemelem, hogy meg kell fogni foggal, egy fogóval, teljesen mindegy, hogy mivel, de hogyha ezt megfogjátok, és egyszerre húzátok a két zsinort, akkor nem fog tudni így begöndörödni a zsinórnak a vége a kapocsnál, a fluorokarbonnak se, illetve ezeknek a köthető drótelőkéknek sem. Maradék végét levágom. A vágófelület amúgy tungszten, azért vágja el a titánt ilyen könnyedén, és készen van. Tehát felül van az a kis ring-ring nevezetű kis gyűrűcskénk, alul van a kapocs, és ezt úgy szoktam bekötni, hogy kötök a főzsinórra egy ilyen, ez P1.2-es főzsinór, és kötök rá egy 30-33-as fluorokarbont, FG csomóval, vagy bármilyen más csomóval, az a lényeg, hogy jó, stabil és erős legyen, és majd így összekötöm a kettőt. Egy nagyon minimális kis kötésem lesz, csak most van rajta egy kis növény, miatt egy kicsit nagyobbnak tűnhet, amit most nem tudok leszedni, de a lényeg az, hogy egy nagyon minimális kis kötésem lesz itt, ez semmi súly, semmiben nem fogja nekem befolyásolni, és kényelmesen fogok tudni vele horgászni. És ezt szoktam így bevetni a csukáknak. Ezt így, hogyha megkötöttem, ezt pedig összefűzöm, és elteszem az előke tartó dobozomba. És bármikor ki tudom venni, és tudom használni. Ha pedig csukát fogok, mert ennél már megesik az, hogyha nagyon benyeli a csuka, akkor itt összegöndörödik a vége, de nem az egész, hanem itt az első pár centi, vagy itt a kapocs utáni pár centi szokott, akkor azt levágom és újra kötöm, ez is le volt már kétszer vágva, újra lett kötve, azért ilyen rövid, igazából nem szoroz, mert kanálnál általában úgyis mindig itt akad, tehát így szív rá a csuka. Sok esetben hatalmas nagy csukának, vagy nagyon éhes csukának kell lenni, hogy ezt az egészet le akarja szedni, de szerintem képtelenség akkor átnyelnie, hogy ezt így beszívja az egészet akadás nélkül, mert lehet, hogy hamarabb megakad a horog a szájában, mint hogy be tudja teljesen a torkáig beszívni a csuka. Úgyhogy most megyek, megpróbálok még fogni egy párat. Csak meg lett a búcsú halam. Föltettem a csaterbétet még itt az utolsó dobásokra. Olyan keveset dobtam ma. Ó, de szép csuka. De szép. Jól működött nagyon ez a csali is, nagyon jól adtam a két szép csukát adott. Lehet is vissza. De jó volt. Na, jó kis nap volt ez. Még azért lehet egy párat azért dobok. Amit nem mondtam el, és ezt kiemelném, hogy a mai nap a nagyon gyors csalik működtek. Agresszívan kellett nekik húzni, nagyon nagyokat belerángatva, nagyon gyorsan húzni. Nem minden napja, amikor így lehet csak csukát fogni. Tehát Tiszatavon nekem megszokott, hogy a lassabb csalik jobban működnek,
Dobtam mindenfélét ma, mindenféle technikával, de valamiért csak a gyors csali. És ezt a chatterbaitet is úgy húztam, hogy 3-4-et gyorsan belehúztam, 1 másodpercre megállítottam. És mindig a húzottat ütötte le. Úgyhogy még egy párat dobok, és akkor megyek is ki a kikötőbe. Több csuka már nem jött, úgyhogy az utolsó dobom. Ezt ha kitekertem, akkor pakolok és megyek is vissza a kikötőbe. Úgyhogy bízom benne, hogy tetszett a film. Találkozunk a következő részben, sziasztok!